Kovács Etelka, örök tavasz. Megszűnt a haláltól való félelem, az élő Krisztusé lett a győzelem. Ó menny, ó föld, zengétek-e tavaszt, köszöntsétek, aki elhozta azt. Én méltóképpen el nem mondhatom, ha 1000 szó zendül is ajkamon, ha minden rügy szívembe nyílna ki, amely a tavaszt köszönti, élteti, ha minden fény a lelkembe égne, és visszaverődne a tavaszi égre, s a hála, mint égő áldozat, felperzselné a távolságokat, s könnyű szárnyon repülhetnék feléd, akkor sem, úgy sem lenne elég elmondani, mit a szívem érez, hogy az örök tavaszt elhoztad, s enyém lett. Most itt feszül a lelkembe zárva, az elmúlásba örök tavaszt várva, s megváltott életem minden imádsága, feléd száll, feltámad Krisztusom, megújuló húsvéti hajnalon. Ha belefáj is a nagypénteki emlék, s az imádság közt néha megremegnék, az utam előtt a Golgotához visz, hogy eljuthassak megnyílt sírodig, hogy megérthessem a végtelen csodát, az örök tavaszt, a feltámadást.